mindenki hallott valamit. Ó, jóddal teli pajzsmirigy, csurog rólam az őszi kert. Ha az Úristen itt lakik, könyvelheti a szép sikert. A saláta már is kikelt, meg sem áll jövő tavaszig, ahány tök mag, annyi a terv, pedig nyár óta nem esik. Mindenki hallott valamit, ráteszi hát, amit lehet, hát meghasad, hát túlfolyik, összekeni a verseket, és nem tudni, hogy ki a beteg, csak vacogok, és ver a víz. Ősz van, és meg annyi hátha. A napra kész fű, ó igen, befeküdt rögtön a tájba. Attól lett olyan, amilyen, se barna, se nagyon sárga. Húzza a fenyőt magára, de ellöki az mérgesen. Ennyi a színen a dráma, tanulság nélkül, nélkülem. De hát ezt is csak képzelem. Ősz van, és meg annyi hátha. Telik tüdő a végtelen, mézlik az Úristen lába, s mintha a mellemen járna, s megállna a szívemen. Aki többet tud, az van itt. Korszak múlik el, kapkodunk. A második, az most a sikk. Tüsténkedik a harmadik, s mind a négyen magunk vagyunk. Ami történik, már a múlt. Aki többet tud, az van itt. S mintha ősz volna, megtelik madarakkal a vándorút. Senki sem akar háborút, csak még egy kicsit hazudik. És azért lő, mert lelövik, és hogy reszkessenek a tanuk. És mindenki lesi a kaput, mert megölelne valakit. Futok az árnyékom után. Kilátszik a szóból a szám, ha égbolt, akkor az a kék. És mintha anyámmal játszanék, futok az árnyékom után. Ül a pitarban szép apám, és mikor kimondom a nevét, leföl reped a hasadék, amit úgy nevezek hazám. És ordítok, hogy ez nem hazám, de közben kihűl az ebéd, és összeáll a tájban a kép, ahogy a himnuszt hallanám. És krumpli terem a körtefán, de vacsorára sem elég. Abban is leginkább vése. Szőke dencs, somogy szob, csurgó, marcali, nagyatád, vése. És újra, mert elől is vése, szőke dencs, somogy szob, csurgó. Húzza a verset a forgó, ontja a szálat a cséve. Most leszek az, aki mégse, életem fele a hat szó. Mindig a másikban volt jó, abban is leginkább vése, lett végül egyetlen kéve, füstöl alatta a tarló. Oltom is, fújom is, hajó, mintha kedvem értékne. Mintha előről kezdeném. Március, mennyi költemény? Vizes ruha a bokrokon. Végig fut a hazán a hón, csattog a drót nélküli fény. Mintha előről kezdeném, anyám nevét kiáltozom. Jaj, torkom, jaj, forradalom, mekkora kő a tulpihén. És az utcákon is, mintha én.
megvan, csak ki kell mondanom, ország bukhat el egy ragon, világokat szül a remény, most minden mozdulat enyém, most átlépek árnyékomon. Állunk a világ közepén. Elszalad a mi esemény, de úgy tesz, mint aki marad. Kihordjuk az asztalokat, s a folyosó is csupa fény. Állunk a világ közepén, kisüthetünk akár a nap, de üresek a poharak, és ez is csak egy költemény. Van a valóság, s van a tény. A köztes űr a gondolat, ordítozunk hát nagyokat, aki hangos, az a legény, és senki sincsen a helyén, csak a szótárban a szavak. Ahogy a rozsda eszi meg, talán idő kell, nem erő, s magától megindul a hegy, jönnek a lenyelt levelek, kővé lesz megint, ami kő. Talán csak egy szeges cipő, bot, hátizsák meg a hited, s azt kell hozzá, hogy megteszed, ami mégis megtehető. Talán csak annyi a jövő, hogy percről percre közelebb, s ha elveszted a fejedet, a távolság nagyobbra nő. Talán úgy is legyőzhető, ahogy a rozsda eszi meg. Jár, mint a nyelvben a világ. Kicsorbulnak a pocsolyák, csupán a költészet örök. Nézi az égboltban magát, lebeg az ég és föld között. Simogatja, hogy eltörött, viheti, aki többet állt, alul a hullámzó körök, fölül a védtelen csodák. Csak egy sugár hidalja át, nem is tudja, hogy összeköt, jár, mint a nyelvben a világ, ül, mint a résekben a köd. De mindig az egész fölött, mindig valami tisztaság. Remélni a legjobb üzlet. Január tiszta tekintet, pillákba fagyott alkalom, ülnek a kányák a havon, bekütözzük sebeinket. Olyan közeli az ünnep, szikrázik, mikor becsukom, s a sötétben is annyi nyom, hallani merre röpülnek. Valaki magammal büntet, futkos a vers a hátamon, s hogy mekkora a fájdalom, akkor érzek, ha legyintek. Remélni a legjobb üzlet, de hogy mit, azt még nem tudom. Fut a tétova gondolat. Az akácosból kikicsap, veri június a habot. Azt gondolja, amit mutat, nem érdekli, mit akarok. És az újságban is csapatok. Zümmög a szó mögött a nap. Mindenki okosabb, nagyobb, lepipálja a másikat. Talán ez az a pillanat, amiről legtöbbet tudok, elemek. Lugok, sók, savak, ahány részecske, annyi fog. Dobzódik a fehér titok, fut a tétova gondolat. Valaki néz a rácson át. Írják a kövek a jövőt, olvassák a múltat a fák. Akkora marad a világ, amekkorára megnövök. De azt sem tudom, hogy mi köt,
mi oldja bennem el magát, mint a ketrezben a libák, ülök a verssorok között. Nehezedek és röpködök. Valaki néz a rácson át, talán enni és inni át. Talán csak méri az időt, és egyre gyorsabban jár a föld, egyre ritkábbak a csodák. A jövő oldalán a szárny. Sűrűsödik a végtelen, a pillanatot hozza rám. Perceken múlik, centiken, átüt az anyag a ruhán. Méregetem, mennyi a hány, hogyan adjam föl, hogyha nem. De amit nyerek logikán, elvesztem a képzeleten. Egy halálom, egy életem, a jövő oldalán a szárny. Ha mozdulok, az a jelen, ha elvétem, az az irány. S távolodok magam után, mintha tudnám, hogy mi legyen. Szöszög a szélén, mint a pók. Hát kimentek az oroszok. Megvan a gombhoz a kabát. Most nézegetheti magát, játszhatja az úri szabót. Ennyi cérnája sose volt. Sose járta így át meg át. Ünnep van. Tükör a világ. Ragyog a tű fokán a bolt. És mindmikor megtelik a hold, s látszanak rajta a pacák. Mire fölfogja a csodát, csak azt, hogy mennyi folt. Szöszög a szélé, mint a pók, nőnek benne a katonák. Hogy belehalt, az hova visz? Ha ölébe hullik, nem is. Csak tapogatja, vacakol. Mintha minden újja hamis, mint aki elfeledte hol. Alig jut szóhoz, hogyha szól, de amit mond, abba se hisz. Úgy fekszik le, hogy csomagol, úgy ébred föl, hogy csupa víz. Hogy belehalt, az hova visz? Meddig ér saját pokol? Egy kort nyál, vagy egy kort kumisz, semmi más, csak a protokoll. És most tényleg ővé, hogyha jól, most nem neki szól a fityisz. Kis bajt megeszi a nagy. A kis bajt megeszi a nagyobbat, a még nagyobb. Mit mondjak? Én bizakodok. Talán egyszer torkának ad. És hogy ilyen magasan a nap, ráhúzhatok még egy lapot. Ha megint veszteni fogok, fogy az idő, nő a falat. De én nem vagyok hős, atya. Csak előbb 10-ig számolok. Politikusok, dalnokok, hírnökök megbocsássanak. A béka feneke alatt sokkal kevesebb, ami sok. Amikor folyton leesik, szavakat most, arra, ami, amikor folyton leesik, és azzal telik, hogy keresik, és hogy nem lehet kimondani. Anyám utolsó szavai, segítsetek, félek, ne itt, és ahogy mindenki hazudik, mert képtelen segíteni. A napi betevő krimi, a hajsza, a mámor, a sik, a pénz, ahogy főzik, sütik, a tömérdek okos Jani, hogy tenni több, mint költeni, és hogy költeni is lenne mit. Mindig, amit mondanék, megint egy napnyi haladék, jön a szemetes, nő a pup, előről kezdi a kakuk, szagosodnak a nünükék. Még semmi sincsen veszve,
Még velem fut az alagút, szorsz, bonan nihil aliud, jöhet az újabb vereség. Még mindig, amit mondanék, talán, a talán most, a mintha úgy, a csak van vége, hogyha lyuk, a lehetetlen, ha kerék, a legalább egyik fejét, ha megint zárják a kaput. Miért képzelem, hogy rajtam áll? Milyen anyaméhben bolyong, élet s halál között, ha már se ajtó, se köldök zsinór, csak a fal, ami kibejár? Miért kegyetlenebb, ha fáj, mint ez a gyógyszer, ez sehol? Melyik sarokban a halál, ha úgy cselekszünk, mintha jól? Anyám, édesanyám, ki szól? Ha a nyelvbe botlik a száj, mekkora súly, merre sodor, miért képzelem, hogy rajtam áll? Milyen anya, apa, ki vár, ki szülne, kinek, hol ahol? Jelen vagyok, hát ne keress. Megszületett az unokám. Mondhatnám, ez benne a vers. Volt, nincs, semmi, semmihez, két sejt átjutott a falán. Jövök, megyek, mint a... Nem ám. Csak nézd a sok ügyeletes. Mennyi, kis hozta be, mi lesz? Nóta, oly sok visszájutál? És akkor az angyal a szobán? Persze csak utólag. De ez, ahogy egy kozmikus lemez, nem is tudom, csak jár a szám. Igen, legjobb rima talán. Jelen vagyok, hát ne keress. Ott a cirkusz, ahol hagytuk. Itt a vége, hogy nevessünk, itt a kezdete, hogy sírjunk. Úgy öleltük meg, hogy eltűnt, úgy maradt meg, hogy kibírtuk. Most derül ki, hogy ki mit tud. Szétigézni annyi sok bűnt, káricálni, mint a vaktyúk, felböfögni, hogy megettük. Nos, kinyelte le a nagy tűt, hol a nyúl, hogy megkopasszuk. Röpködnek a tiszti kesztyük, ott a cirkusz, ahol hagytuk. Nincs katarzis, csak nagyobb cúg, csapkodja az ajtót bennünk. Mintha itt a Kossuth utcán. Egy homályos arc, a függöny, mintha szent, mint első István. Mintha itt a Kossuth utcán, és gondolta, hogy akkor feljön. Dél van, épp a kávét főzöm. Nézzük egymást, mintha tudnám. Háborúba menni keltál. Jobb a kávé, több a gőzöm. Kit keresed? Melyik ősöm? Ha se tudom, van-e puskám? És jönnek ők is, Gyula, Koppány, végítélet, képzelődem, séta figyelgatnak itt fönt, s futhatok, ha kész a botrány. Egyre többször az apámat. Egyre többször az apámat, mintha ő tartaná bennem, áll közöttem rezdületlen, nézi, ahogy ordibálnak. Néha, mint a mozgó ágak, égre írja, amit éppen, ellebben, ha észrevettem, nem dicsér meg, nem hibáztat. Hallgatok, mint akit várnak, s engedik, hogy befejezzem. Minden irány egyenesben, minden idő ráadás csak, mintha a 20. század, fogjuk a nagy semmit ketten. Összekötök annyi fényt. Ha összekötök annyi fényt, mondjuk egy ablakkal, ahogy kötéllel egy kéve zabot, a formával a költeményt,
Ha nem érdekel, hogy miért, csak megszorítom, mint a hold, s mert, hogy nyakig benne vagyok, lehet érezni a reményt. Ha a valóság végeként elkapom a pillanatot, s élvezem, amit gondolok, az anyagban a leleményt, ha kitalálom a mesét, már nem is olyan nagy dolog. Most, hogy vége a diktatúra. Most, hogy vége a diktatúra, és ki lehet borítani a, már oda se néz, hogy hova, már magától is kiborul. Most, hogy egyszerre annyi úr, és mindenki demokrata, akkor a szemetes kuka, ha tetszik, hanem beletúr. Most, hogy a legszebb hang a durr, s ahány röf, annyi pocsolya, se az úr, se a disznaja, csak érzi, ahogy kiszorul, most, hogy benne van, piszakul, mintha már nem is mostan. A nyelv van benne legalul. A nyelv van benne legalul, a mondat, ahogy magadat, ahogy elválik, belehull, ahogy összeáll, aki vagy. Ahogy az egész kosarat, és mint az ég, ha kiborul, ahogy pislognak a lyukak, és alatta is magyarul, ahogy görögül, angolul, úgy, ahogy a testben az agy, a szem, a fül, az orr, az új, ahogy először megakad, ahogy anyád a szavakat, és a semmi hozzáigazul. Után, ahol az altatás után, s inkább benne még, ott, ahol kivágom a fejem alól, s fogja a párnát az a lány, ahol már megszólítanám, de elsötétül, amikor ne hallom, hogy fölém hajol, s jó reggelt kíván délután, ahol minden fény a haján, és fölpofoz, és visszaszól, s ágytól ágyig ér a komoly, s botrány az eufóriám, ahol újra szül az anyám, s ahol meghalok majd, ahol... Talán választott városom. Talán választott városom a már is életem felét, az ahol, a most, a mikép, ha még inkább, ha elhagyom. Talán a nyom a talpamon, a tejutak, a szanaszét, az ahány város, annyi Pécs, az elreszthet, te fogom. Talán, hogy arany és uszony, amint a hal szemben az ég, a biztos talánban a szép, a mennyi nő, mennyi torony, talán a firka a falon, az igen s nem közt a beszéd. Mintha kezdetétől a recs. Mikor már majdnem végleges, mindig ejt valami hibát. Mintha egy másik sikon át, s odaszólnának, hogy mi lesz. Mintha már semmi, csak a stressz. A súlytól mozogna a láb, egy pontra szakad a világ, s jaj annak, aki befejez. Mintha a kezdetétől a recs, a vége csinálná magát, és azért lennének makulák, mert akkor forog a lemez, mintha nem, hogy tökéletes, csak együtt döcögjön tovább. Egy hajszál a pillanaton. Jó, 3/5-en. Akkor is, ha abba hagyom. 243 igen, és ugyanannyi nem tudom. Egy hajszál a pillanaton, s 9 éve, hogy leveszem. A mozdulatban a viszony,
az eredményben a sosem. Ha mind benne a többiben, az ahány, annyi alkalom, az újra és újra a kezem, mint valami utána nyom. Ahogyan hasad az atom, s odaragad a végtelen.